Ez itt a Pikás Valóság Stitt Tímeával. Szeretsz játszani? Bármit, nem tudom. Társasjátékot, sportot. Szeretsz játszani? Jó dolog. Alapjaiban. Na de hogy van ez egy kapcsolatban, hogy működnek ott a játékok? Azt gondolom, hogy van, ami jó. Mondjuk itt, egy ilyen hálószobában. Ott nagyon sok játéknak megvan a helye, ki kell találni, mihez van kedvetek, meg kell beszélni, ha mind a ketten beleegyeztek, mind a kettőtöknek van hozzá kedve, akkor hajrá, baromi jó. Sőt, ajánlott. Változatossá teszi a mindennapokat, feldobja a hangulatot, segít abban, hogy hosszú távon jól érezzétek magatokat egymással, hogy változatos legyen, úgyhogy nagyon jó ott a játék. Ha nem a hálószobában, hanem jöttötökben, mentetekben, egy-egy kis incselkedés, egy-egy kis kedves, pajkos játszadozás, persze, abszolút, nagyon jó. Miért áll? Nem csak fizikailag, mentálisan is lehet, amikor tudod, hogy vannak olyan dolgok, ami izgatja a partneredet, és akkor úgy beszólsz egy kis félmondatot, egy-két szót, ez a nagyon tetszik a segged, mit csinálnék vele, tudod? És közben mentek tovább, mert pont nincs rá alkalom, de ezek olyan kis pajkos, olyan nagyon jók. Ez akár fizikailag, hogyha tudod, és olyan helyen vagytok, hogy megsimogatod, vagy hozzáérsz, akár a fiú a lányhoz, akár a lánya fiúhoz, akár a lányhoz, a fiúhoz, tudjátok, nekem teljesen mindegy, hogy ki kivel, addig, ameddig felnőtt, beleegyező partnerekről beszélgetünk. Szóval, hogy ezek a játékok baromi jók, ezek a játékok örömet hoznak, vidámságot hoznak, ezek a játékok ébren tartják a kapcsolatot, ezek a játékok segítenek abban, hogy változatos, lendületes, jó hangulatú legyen a dolog. Viszont ezek az úgynevezett játékoknak van egy másik műfaja, amit szintén tapasztalok párkapcsolatokban, amik pont az ellenkező hatást váltják ki, és azt gondolom, hogy amik baromira nem jók, és szerintem nem kéne túlzottan ezeket gyakorolni. Ezek azok a játékok, amikor nem tudom, amikor egy lány, mert azt mondta a barátnője, vagy mert azt látta a TikTokon, vagy mert akármi is, én majd jól féltékennyé akarom tenni a pasimat. Először is a féltékenység az egy téma, majd arról is egyszer valahol volt egy videó. De ő féltékennyé akarja tenni a pasiját, vagy fordítva, a csaját, tehát tök mindegy tulajdonképpen. És akkor úgy tesz, mintha. És akkor ilyen haverokkal megbeszéli, vagy barátnővel, vagy mit tudom én, és akkor csinálnak egy ilyen hamis accountot valahol, és akkor úgy tesznek, mintha udvarolnának neki, és ha ő azt fogadná, vagy éppen olyan SMS váltásokba kezdenek a fiú által, vagy a partner által ismeretlen számra, és akkor ezek ide-oda. Ne, kérlek szépen, ez nem jó. Először is ez egy baromi nagy energia befektetés neked, aki úgy gondolod, hogy ez egy jó játék. És hogyha ugyanezt az energiát abba fektetnéd, hogy magára a partneredre és a kapcsolatodra koncentrálj, akkor nagyon sok olyan dolgot tudnál megtenni, amit most éppen nem teszel meg, és éppen ezért esetleg biceg a kapcsolatod. És gondolod azt, hogy ezeknek a játékoknak a bevetésével majd jobbá teszed. Szóval ezek a játékok szerintem nem az igaziak. Tehát ez a féltékenységététel eljátszásá valamilyen sztori. Az, amikor valaki, nem is tudom, szerintem X mennyiségű ilyen anyagot láttatok már a különböző közösségi média felületeken, amikor valaki úgy tesz,
mintha elmenne otthonról, mert ő majd most, mit tudom én, kíváncsi, hogy a partnerem mit tesz, vagy meg akarja ijeszteni, vagy mit tudom én. Szóval, hogy vannak ezek a fajta játékok, amik az a helyzet, hogy tapasztalat szerint, tényszerű. Tehát nem az, amit a videón megmutat, meg nem az, amit a like-vadászok csinálnak a neten, és tulajdonképpen mind a két partner tökéletesen tudja, hogy miről van szó, megbeszélik, és fölrakják a netre, és az egész számukra egy játék, az egész számukra nem szól másról, mint hogy ők követőket szerezzenek, mint hogy ők feliratkozókat szerezzenek, mint hogy ők lájkokat szerezzenek együtt, és ők ezt eljátsszák mindenki másnak, aki azt hiszi, hogy ez egy valós sztori. És akkor azt gondolja, hogy fú, ez tök jó, akkor ezt ő is megpróbálja. Az a helyzet, hogy ez a valóságban, amikor ezeket a játékokat űzöd a partnereddel, teljesen mindegy, hogy a fiú a lánnyal, a lány a fiúval, hangsúlyozom, tehát az egyik partner a másikkal, ez a valóságban az esetek túlnyomó többségében rosszul végződik. Mert akivel játszod ezt a történetet, az nem találja viccesnek. Akivel játszod ezt a történetet, azt bántja, hogy te XY dolgot feltételezel róla, és az igazából nem valós, nem igaz, nem úgy van. Mert azt a partnert, akivel ezt teszed, ő neki ez rosszul esik, ő neki ez lehúzó, ő neki ez negatív, ő benne ez rossz érzéseket kelt. Pont az ellenkezőjét éred el vele, mint ami miatt ezekbe a játékokba belekezdtél, mert te azt gondoltad, hogy majd ettől jobb lesz, erősödik a kapcsolatod. Sajnos ez a valóságban nem így működik. Úgyhogy ezeket a típusú játékokat nem tudom javasolni. Én szerintem jobban jársz, ha ezeket elfelejted. És mint az előbb mondtam, ha azt az energiát, amit ezeknek a kitalálására, ezeknek a összerakására, megszerkesztésére, az ezekben a cinkosoknak a megtalálására fordítasz, ha azt tényleg arra fordítanád, hogy vajon mit szeret a partnered, vajon hogyan tudsz te úgy viselkedni, olyan dolgokat tenni, amit biztos, hogy értékelne pozitív irányba a partnered, hogyan tudnád a kapcsolatodat erősíteni, szebbé, jobbá, érdekesebbé tenni. Ha ezt a mennyiségű energiát erre fordítanád, akkor garantálom, hogy túlnyomó többségben pozitív, nagyon jó, nagyon kedvező eredményeket tudnál elérni. Úgyhogy általánosságban nagyon jó a játék. Üljünk le, játszunk társasjátékot, igen, menjünk a haverokkal el és kártyázzunk, igen, és mit tudom én, menjünk el egy pubba és nem tudom, dárcozzunk, bármi. Tehát ezek a játékok jók. Azok a játékok jók, amikkel megcsiklandozzuk egymást egy kicsit, akár erotikus módon is. Azok a játékok is jók, amiket megbeszélünk, hogy mind a kettőnknek van hozzá kedve, mind a ketten kíváncsiak vagyunk rá, és itt a hálószobában játszunk. Azok is nagyon jók. De az ilyen mondva csinált, ha én ezt most megpróbálom, mert azt mondták, hogy és én ebből majd kiderítem azt, hogy akkor ő most ez tényleg vagy tényleg nem jó, nem működik, ellenkező hatást fog kiváltani az esetek túlnyomó többségében. Ha valamire kíváncsi vagy, kérdezd meg. Ennyire egyszerű. Ha azt gondolod, hogy ő nem féltékeny rád, miért legyen rád féltékeny? Van rá oka? Akarod, hogy oka legyen rá? Te akarsz mással is kapcsolatot létesíteni? Akarsz mással lenni? Mert akkor nem kell, hogy féltékeny legyen rád, akkor simán szakíts, haladj tovább. Szóval ezeknek a játékoknak mondom, két iránya van. Az egyik a
kedves évődés, a játékosság a hálószobában, az valós, együtt játszunk, időt töltünk együtt, és társas játékozunk, ezek mind nagyon jók. De ezek a online felületeken látható, úgy teszek, mintha eljátszom azt, hogy de majd én ezt így fogom kipraktikázni, azok nem. Azokat felejtsd el. Nekem ez lenne a tanácsom. Úgyhogy kívánok egy nagyon kellemes, játékos, vidám, pozitív hetet neked. Jövő héten találkozunk. Szia! Pikáns valóság Stitt Tímeával. Kövesd a YouTube-on, Facebookon, Instagramon, TikTokon és a világhálón is. www.pikánsvalóság.hu. Köszönet a helyszínért a Békéscsabai Arcanum Hotelnek.